Mészáros Ildikó, az utolsó akkord. Brokád függönyredő incikáz a nap, és erejét megfeszítve tör utat. Bársony illatú fáradt dermedt arcán megáll, és mélyen hallgat a pillanat. Lázas néma csend, döbbenés, fájdalma belehasított az éj palástjába. Dűvillámlását belekomponálta a hangjegyek élet s halál harcába. Ájult dallamrapszódiák figyelnek és várják a következő akkordot. A csodás kéz vezette zseniális lángcsóvaként égre törő dallamot. Száll a hangjegyek fekete sóhaja, hullám a pattanásig feszül, vibrál. Szédült égi tánca bánatot hordoz, szent lehelettel egy sóhajt komponál. Erejét vesztett könycsepp utat keres, szólásra készül a remegő ajak. Játszana még, a zongora billentyűn ütne egy hangot, de a sötét gyorsabb. Hideg homlokán a kihúnyt fény reszked. Esőcseppek kopognak az ablakon. Harmóniából font lelkén végzetül. Kihűlt vánkoson halhatatlan dallam.